Ha megnézünk egy japán mondatot, abban akár 5 féle írásjegyet is találhatunk. Legkönnyebben a latin betűket, illetve az arab számokat lehet kiszúrni, hiszen azokat mi is használjuk. Sajnos vagy nem sajnos azonban nem ezek teszik ki a szövegek nagy részét. A 3 fő karakter, ami előfordulhat, a hiragana, a katakana és a kanji. A kanji egy logografikus írásrendszer, egy írásjegy, egy szónak, vagy inkább egy morfémának felel meg, míg az előbbi 2 szótagírás, egy írásjegy általában egy szótagnak, vagy inkább egy mórának felel meg. Ebben a videóban a kanák lesznek reflektorfényben, tehát hogy hogyan alakultak ki, milyen egyéb kanák vannak, amiket nem igazán használunk, tehát megtudhatjuk, hogy mi az a hentai kana, valamint a videó végén arról is szót ejtünk, hogy melyiket mikor használjuk. Ringojuku e youkoso! Balú vagyok, ez itt a Ringojuku, a mai videónkban pedig a kanákról lesz szó. Arra felhívnám a figyelmet, hogy a videónak nem az a célja, hogy megtanítsa a kanákat, ahhoz a leírásba teszek linkeket, azt gondolom, hogy elég elérhető anyag van az elsajátításukhoz. Ez a videó inkább a fun fact-ekről szól, amik szerintem érdekesek és a haladóbbaknak is tartogathat újdonságokat. A fő források szintén ott lesznek a leírásban. Akkor vágjunk is bele! Először az elnevezés illetően. A kanji másik neve a mana, azaz valódi név, mert ez az eredeti használata az írásjegyeknek. A kana új és régi kanjival is csak egy álnév, tehát egy hipotetikus használata az írásjegyeknek, mert csak kiejtés jelöl. Az elnevezés a karina rövidítése. Tehát régen csak a mana volt, viszont felmerült az a probléma, hogy nem egyértelmű a kiejtés, ezért szépen lassan elkezdett kialakulni egy olyan írás, ami nem ötleteket jelenített meg, hanem szavak, szótagok kiejtését. És itt jönnek képbe a kanák. Úgy valahogy a 7. század közepe felé lehetünk a Meiji korszakban, itt született meg a Manyōgana. Azért azt el tudjuk képzelni, ahogy az első kutatók próbálták megfejteni, hogy mi a fenét jelent az a kanji a versben. Mert hogy szótagot jelöl. A Manyōgana 2 fajtája a Shakuon kana, illetve a Shakkun kana. Előbbi a kínai olvasat szerinti kiejtés, utóbbi a japán olvasat szerinti kiejtés használja, de szerintem ennek a részletei nélkül is boldogulunk. A nevét onnan kapta, hogy a 8. század második felében a Nara korszakban összeállított Manyōshū a fő forrása, ahol használták. Ez egy versgyűjtemény jó sok verssel, ha nem is pont 10 000-rel. Ezekben a versekben vegyesen használták a manát és a kanát, utóbbiból volt kicsit több pár százalékkal. Ha megnézzünk egy ilyen verset, ebben a narancssárgák azok, amik kiejtés jelölnek. Felolvasni nem fogom, a kiejtéshez és a jelentéshez van egy forrás a leírásban. Viszont az ok, amiért olyan fontos ez a Manyōgana, hát ebből alakult ki a ma használt hiragana és katakana is. Ugye a 9. században vagyunk, amikor a hiragana elkezdett kialakulni, méghozzá egyszerűen folyóírással. Hivatalosan ez a szószotály, azaz kurzív írás, de szerintem nevezzük csak kusza írásnak. A legenda szerint elsősorban nők használták, akik nem fértek hozzá az oktatáshoz, amit a férfiak kaptak, így az egyszerűsített verzió gyorsan elterjedt a nők között, és így leveleztek például. Ez az oka annak, hogy hivatkozhatunk rá onnade-ként is. Aztán vagy igaz, vagy nem, valószínűleg a férfiak is ugyanúgy használták. A hiragana nevet csak az 1600-as években kapta, a kanji benne pedig a heibon szóra utal, azaz egyszerű, közönséges, hétköznapi. Azzal viszont vigyázni kell, hogy az otokode az onnadével ellentétben nem a katakanát jelenti, hanem a kanji szabályos írásformáját, a kaisót, kitérő vége. A katakana csak a 12. században jelent meg, viszont leginkább kínai szövegek értelmezésére használták,
a hiraganával szemben nem volt hétköznapi és közönséges, csak az igazán művelt férfiak használták, de még mindig nem ez az otokode. A katakana név onnan jön, hogy a hiraganával ellentétben itt részeket emeltek ki a kanjikból, vagyis nem teljesek, ezt jelenti a kata. 1900-ban volt a Shogakukai rendelet, amit módosítottak, és így belekerült a tananyagba a már egységesített hiragana és katakana. A hiragana már ekkor is elterjedt volt, és használták szinte mindenhol, a katakana pedig még inkább csak a szaknyelvben, de 1945-től már a törvényben és hivatalos iratokban is volt katakana. Na de hol az a hentaigana? Nem, ezek nyilván nem pervers kanák. A hentai elsődleges jelentése egyébként az átváltozás, metamorfózis. Ezek olyan kanák, amiket ma már nem használunk, de ugyanúgy a mannyoganából alakultak ki. Itt mutatok egy-két példát, alul a kanji, amiből származtatható, felül a hentaigana, vagy más néven itaigana kuszaírással. De a leírásba egyébként dobok egy linket egy tök ingyenesen elérhető könyvhöz, abban még több ilyet lehet megnézni, akit érdekel a 8. oldaltól, ott van egy jó táblázat. Meg lehet figyelni, hogy katakanából mindig csak egy verzió van, és hiraganából vannak ezek a módosulatok. Valószínűleg pont azért, mert a katakanát mesterségesen hozták létre, a hiragana meg magától alakult ki az írás egyszerűsítése érdekében. Az 1900-as egységesítéssel csökkent a népszerűségük, ma már csak díszítésként jelenhetnek meg, például az evőpálcika tartóján, valamint a bejárati függönyön, azaz norenen. Például itt az unagi, az angolna szóban a képen egyik írásjét sem szokványos, míg a jábuszobában csak a bő és a szó lett hentályosítva. Mielőtt még a ma használt hiraganák és katakanák részletezésébe kezdenénk, fussunk át gyorsan az egyéb kanákon. Van az úgynevezett furigana, ami furcsa módon a kanjik olvasatát segíti, leginkább külföldieknek, illetve gyerekeknek van méghozzá a kanji felett vagy mellett. Hozzá hasonló a yomigana, ami nem feltételezi, hogy az olvasó nem elég tanult, hanem olyan szavakhoz van, amiknek nem lehet biztosra megmondani az olvasatát, például neveknek. Ha valaki nézte a Tonikaku Kawait, akkor találkozhatott Nasa nevével, amit Hoshizorának írunk. Több definíció van, az egyik szerint a yomigana az, amit zárójelben írnak ki, ha a szó felett van, az már furiganának számít, egy másik meghatározás szerint pedig bármilyen olvasatkiírás, ami nem egyértelmű. Tehát az utóbbi definíció kifejezetten yomiganának tekinti azt, hogy az adott kanjit ikisatsunak olvasandó, és nem a másik 3 olvasata közül valamelyiknek, míg az első definíció azt mondja, hogy oké, yomigana, de azon belül furigana, mert a szó felett van. Aztán találkozhatunk még az okuriganával, ez a szavaknak az a része, amit nem tartalmaz a kanji. Egy példa, hogy hogyan kell elképzelni. Mondjuk azt, hogy a számjegy egy kanji. Az okurigana jelenleg a toldalékok segítenek eldönteni, hogy hogyan kell kiolvasni. Például, ha az van utána, hogy at, akkor 3 lesz, de hogyha án, akkor harmadikán, míg önmagában csak 3. Ehhez hasonló a nama, ikiru, umu esete. Akik meg ezt nem tudnák, azoknak felé lehet írni furiganával. Nagyszerű, nem? Na és akkor végre jöhetnek a hiraganák és katakanák. Kétféle elrendezés gyakori, az egyik az iroha, ami olyan, mint nálunk az ABC, tehát látszólag egy tök random sorrendben felsorolja a kanákat. Ez egyébként egy versből jön, ami sikeresen minden kanát egyszer használt, illetve a szótagzáró N akkor még nem létezett, a mű alternatív olvasata volt. Azonban ezeket a kanákat logikusabb lehet egy táblázatba pakolni a mással hangzó magánhangzó kombinációk alapján. Ez az 5x10-es elrendezés, mindegy, hogy vízszintesen vagy függőlegesen, a gojuon, azaz 50 hang, plusz az N.
A képen a hiraganák vannak, de a katakanákat is hasonlóan el lehet helyezni. Ebben a táblázatban a sort hívjuk Gyónak, az oszlopot pedig Dannak, tehát például a Kagyo Edan a Ke kanát eredményezi. A kiejtés nem mindig egyértelmű, de a kiejtésről szeretnék majd egy külön videót csinálni, úgyhogy azzal most nem foglalkozunk. Így néz neki egy vízszintes elrendezés. Jobbról balra és fentről lefelé kellene haladni benne. Szándékosan választottam olyan képet, amiben megvannak a lyukak, az előzőben zárójában feltöltötték magánhangzókkal. Viszont ezek a kanák is léteznek, némelyiket használták is egykor, némelyiket csak azért alkották meg, hogy legyen mivel feltölteni a táblázatot. A vágjóban lévő vi és ve a második világháború után tűnt el csak, pont azért, mert simán ének és elnek ejtették. Azonban régebbi szövegekben, versekben nem olyan ritka, talán érdemes megtanulni legalább a hiragana verziót. Vő sosem volt, a Jágjóban lévő i szintén nem, a vő és a i kanáit csak mesterségesen alkották meg, hogy kitöltsék a lyukakat, de ezeket egyáltalán nem használják, úgyhogy csak érdekességként lehet megemlíteni. A jel pedig a helyánkorban veszett el, viszont vannak olyan bonyodalmai, hogy a jel katakanáját használjuk a mai e-ként, így az eredeti e nem egészen világos, többféle változatot is találni, mint például itt a táblázatokban. Na de ez a Gojuon táblázat azért nem fed le mindent. Tudunk hozzájuk diakritikus jeleket tenni. Ezek olyan kis jelek, amik módosítják a kiejtés, akár csak nálunk egy ékezet. A dakuten a gyakoribb, két macskakörömhöz lehet hasonlítani, a japánok viszont sokszor tentennek, azaz pont-pontnak hívják. Ő annyit tud, hogy zöngésíti a zöngétlen hangokat, így lesz a ka, ga, a sa, za, a ta, da és a ha, ba. A többiszor pedig eleve zöngés, szóval azokon nem sokat változtatna. A másik ilyen diakritikus jel a handakuten, ezt csak a hagjóhoz szoktuk általában hozzátenni, és így lesz a hából pa. Ezért lehet p fonéma jelként is hivatkozni rá, egyes szótárak meg is teszik. A japánoknak ez csak maru, azaz köröcske. A kialakulásukat tekintve a dakuten kevésbé érdekes, csak egyszerűen zavarta őket, hogy nincs lejegyezve, hogy hol zöngésedik a hang, hanem csak megérzésből mondták. Bár olyat is hallottam már, hogy volt a papíron valami kosz, és akkor az lett a dakuten. A handakuten esetében viszont azt mondhatjuk, hogy a H hang eredetileg közelebb volt a P-hez, és csak az idő során lett gyengébb. Aztán, amikor a 16. században megérkeztek a portugálok, akkor nekik okozott problémát, hogy akkor mégis hogyan tudják, hogy mikor lesz a hatsu patsu, például a süppatsu szóban. Így elvileg miattuk alakult ki ennek az elkülönítése. Pedig gyakorlatilag elég szabályosan jelent meg a szótagzáró N, illetve a mással hangzó duplázó kis C után, de mindenkinek jobb, hogy jelölve van. Ezen kívül különleges funkciója van az előbb említett kis C-nek, mégpedig az, hogy megkettőzi a következő mással hangzót, ez a magyaroknak nem kellene, hogy problémát okozzon, hiszen nekünk is vannak kettőzött mással hangzóink. Például kappa, ami egy mitológiai lény lenne, vagy egy Twitch emotikon, bármelyiknek elmegy. A másik funkciója a mondat végén, hogy hirtelen befejezett hangot jelöl, például a normális a helyett. Továbbá van a chon, a hosszú magánhangzó, katakanában a chonpö, a hosszú vona a jele, vízszintes írásban vízszintes, függőleges írásban függőleges. Hiraganában ezt a magánhangzó újbóli kiírásával jelöljük. Viszont néha becsapós tud lenni, mert egy O lehet OÜ és OO is, valamint az EI kombinációt is gyakran hosszú E-nek ejtik, például kire. Még egy dolog van hátra, amit mindenképpen tudni kell, ez a jón, ami
azt jelenti, hogy az idánhoz hozzáteszünk egy kicsi ja, jü vagy jó hangot, és úgymond egybeolvad a kiejtés, például kya, sya. Ennyi ismerettel tök jól el lehet boldogulni, de ez a videó arra készült, hogy az extrákat is megismertesse. Úgyhogy a gyakoriabbaktól indulva. A katakanáknál nem ritka kis magánhangzókat használni, ami hasonlóan működik a jó hármashoz. Itt egy táblázat, amiben benne van minden. Legszűrűbben szerintem a fa-fi-fe-fóval találkozni, de a többit is meg lehet nézegetni, kékkel bejelöltem, amiket szerintem érdemes megtanulni, mert gyakrabban előkerülnek. A kis magánhangzókhoz hasonló szerepet tölt be a kis va, amiből lesz kva és gva, de mással nem használják. Ezeknek az a neve, hogy gólyóon szemben a kájóonnal, ahol egy i hangot adunk hozzá. Például a Soto kint hívő kanji kínai olvasata eredetileg Gwai volt, tehát mondjuk Gwaiko külföld, de ebből sima gá lett. Ha minden igaz, még egyes nyelvjárások ma is őrzik ezeket a hangokat, de a legtöbb helyen egyszerű K és G lett belőlük. Valahogy úgy lehet szerintem elképzelni, mint itthon a zárt E. A térkép az 1905-ös évet ábrázolja, a piros helyeken tesznek különbséget, a zöld helyen nem, a narancs változó, de itt tök jól látszik, hogy kihaló félben van szegény hang, innentől kezdve csak nőni fog a zöld terület. Egyéb kiskanákat még a latin átírására használhatnak, de ezzel ilyen énekeskönyvön kívül nem igazán találkozni. A dakuten és a handakuten lehet még látszólag oda nem illő helyen használva, például az úgymond zöngésített ott középen, ami a mi sima labiodentális vénk akarna lenni, például a vitamin szóban, úgyhogy kap egy kicsi it, akkor vitamin, de a legtöbb átvett szóban inkább B-nek mondják, mert azt könnyebb kiejteni a japánoknak, tehát vitamin. Ezt meg lehet csinálni a vagyóval is, de az még kevésbé elterjedt, illetve a handakuten a gagjóval az ng hangot jelöli, ami nyelvjárásokban még akad, a rágióval pedig az elhangot, de ezt nyelvészeti célból való átíráson kívül nem igazán látni. És akkor a használat. Hiraganával írnak egyes szavakat, amiknek nem használatos a kanjijuk. Ezen kívül a nyelvtani szerepet betöltő elemeket, legyen az okurigana, amit majd ragozni lehet, vagy egy kötőszó, egy nyelvtani szerkezet, bármi ilyesmi, az hiraganával van. A katakana elsősorban az idegen nyelvből átvett szavakra van, gyakorlatilag a kínain kívül bármilyen nyelvből származó szót katakanával írunk, legyen az angol, német, portugál, koreai. A pan, azaz kenyér például a portugálból van. Nevekre is érvényes, az enyémet úgy írnám, hogy bárő. Ami még kifejezetten érdekes, hogyha igéről van szó, akkor a ragozandó részét itt is megtartják hiraganának. Például a guguru lenne az úgymond googlizni. Ezen kívül az állatok, növények, ételek nevét gyakori katakanával írni, hogy jobban elkülönüljön a szövegtől. Maguro a tonhal. Azért mégsem várják el, hogy megtanuljunk 40-50 hallal kapcsolatos kanjit, hogy el tudjunk olvasni egy étlapot. Azért a túlzás lenne. A hangutánzó szavak egy része is katakanás, például nyá-nyá mondja a macska. Illetve kiemelésként is lehet használni, mintha dölt betűvel szednénk egy szót. Nagyjából úgy ennyi lenne az a minden a kanákról, így enyhe túlzással. Igyekeztem az értékesebb és érdekesebb infókat összeszedni, főbb forrásokat leteszem a leírásba. Remélem, hogy élvezhető volt, bármilyen visszajelzést szívesen fogadok, akár kommentek formájában. Ennek a videósorozatnak a második részének a főszereplője pedig a kanji lesz majd, és hát köszönöm a megtekintést!